Sziasztok, Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Láthatjátok, hogy egy jókora zacskó van előttem az asztalon, majdnem végig is éri keresztbe, tele kisebb zacskókkal. Nem véletlen, ugyanis a Jonkótól kaptam egy újabb mokkészletet, ezért nem eredeti dobozában érkezett. Ezt fogjuk ma megnézni. Gyűrűk ura rajongók, ne menjetek sehová! Ki is terítettem a zacskónak a tartalmát az asztalra, láthatjátok, hogy tényleg rengeteg kis zacskó van benne, és megtéveszthet titeket a dolog, hogy számozottak a zacskók. Először én is örültem, de sajnos csalódnom kellett. Az összerakási útmutatót itt is digitális formában tölthettem le, mint a Horizon Forbidden West-es mocknál, és a kis papírkának a hátulján oda volt írva, hogy oké, hogy számozva vannak a zacskók, de azt ne vedd figyelembe, hanem haladj az összerakás szerint, ugyanis a zacskókban nem úgy vannak az elemek, csak szimplán ilyen számozott zacskókba pakolták. Hát kösz, gondoltam, akkor megint szedhetem ki az egészet, bár ahogy látom, nagyjából sokkal jobban kategorizálva vannak azért itt a darabok, mint a Slaughter Spine-nál volt. És arról még nem volt szó, hogy egy milyen mokkészlet ez. Említettem, hogy gyűrűkurás, és igen, ez egy völgyzugoly készlet, nem akkora, mint a hivatalos Lego, ugyanis ez egy microscale-es készlet lesz, olyan 3300 darabos, tehát annyira nem pici, és majdnem 50 centi széles lesz, és a mélysége is egész szép, és ahogy néztem a képeken, itt láthattok is róla képet, ugyanis bevágok, nem is lesz egyébként egyáltalán csúnya, szerintem tökre kidolgozott, úgyhogy én kíváncsi vagyok a végeredményre. Habár valószínűleg az összerakása nem lesz rövid idő, főleg így, hogy minden zacskót fel kell használnom hozzá, de igyekszem azért haladni vele. Szóval most jöjjön az összerakás, magamnak kijelölök fázisokat, ami után szokás szerint megnézzük, hogy hogy állok a készlettel, ezt láthatjátok majd szépen a videó további részében, és a végén pedig megnézzük majd együtt a kész völgyzugoly modellt. Én már nagyon kíváncsi vagyok rá, ugyanis én tényleg Gyűrűk ura rajongó vagyok, imádom a filmeket, valamint ugye a könyveket is. Csak azt se tudom hirtelen, hogy hol kezdjem, remélem elfér az asztalon. Na, jöjjön az összerakás! Szép lassan elérek az építés 20%-áig. Elég lassan haladok, rengeteg apró elemből épül fel ez a mock, és nem hazudtolja meg magát, mockhoz híven, azért az útmutatóban vannak érdekességek. Néha konkrétan úgy kell elemeket berakni, hogy mintha a levegőbe lógna, és később kell rögzíteni, úgyhogy van, hogy előre kell szépen lapozgatnom, némi fejtörést azért okoz. Viszont azt láthatjátok, hogy elég részletes lesz ez a kis völgyzugoly készlet, rengeteg vízelemet kellett lerakni, konkrétan volt olyan lépésemben 226 darab ilyen átlátszó világos kék elemet kellett lehelyezni, hát egy icipicit monoton volt, de túllendültem rajta. Főleg itt vannak olyan részek, ahol ezeknek a típusú elemeknek a hátsó része az a levegőben lóg, és hogyha valamit a tetejére kell pattintani, akkor van, hogy beesik, és akkor kotorhatom elő a lyukakból. Itt már egy kis lépcső is alakul ki szépen. Hátul a tartóoszlopos részt azt megmutatom a másik oldalról is. Konkrétan az oldala az így néz ki, egyébként nem néz ki rosszul, és ez tök masszív. De például itt is ezek az alsó elemek, ezek nem látszottak, hogy ide kell helyezni, ugyanis a másik irányból volt fotózva a kép, mikor ezeket az elemeket el kellett helyezni ezekkel együtt, úgyhogy ezt is csak utólag láttam. Egyébként jó masszívan össze van rakva, tehát mozgatható, forgatható, pakolható, hát nem mondom, hogy dobálható. Eddig összességében én elégedett vagyok a készlettel, a némi fejtörés ellenére is. 155. lépésnél járok az összerakásba, majdnem 600 lépésből áll egyébként az egész. Láthatjátok, hogy az előző fázishoz képest azért jócskán haladtam. A legfeltűnőbb ugye, hogy a főépületnek az egész alapzata úgymond elkészült, már ugye a fedőelemekkel együtt, amik hol stadokkal borítottak, ugye ide még majd jön egyéb rész, hol már szépen le vannak fedve. Ide már kellett különféle boltozatos elemeket tenni, tartóoszlopokat, valamint oda a hátsó részre is. És ugye ez az oldal, ez végig szépen be van sziklázva. Nekem ez tetszik, igazából arra törekedtek, vagy törekedett a mocknak a készítője, hogy tényleg egy szabálytalan sziklaszerkezetet alkosson meg. Azért még ebben a fázisban is jócskán volt
voltak olyan elemek, amik egy ideig a levegőben lógtak, vagy a hátuljuk lelógott, főleg ezen a részen, de utána, amikor rápattant a teteje, akkor minden a helyére került szépen. Kíváncsi vagyok a továbbhaladásra, ugyanis most már szerintem egyre színesebb lesz majd a készlet, ahogy jönnek a növények, jönnek az egyéb díszítő elemek. Szépen lassan eljutok az építés feléig, na hát azért már igencsak alakul Völgyzugoly, vagy ugye Sinda nyelven Imladris. Nagyon-nagyon szépen kezdenek testet ölteni itt a főépületet körülvevő egyéb konstrukciók. Ugye itt látható egy icike-picike kis vízesést formáló elem. Szerintem a főépület belseje maga az nem nagyon lesz kidolgozva, de néhány elem már helyet kapott benne, például a kis fáklyácskák, ugye az oszlopok, amik majd tartják a felső szintet, vagy a tetőt pontosabban. Ablakokat is kellett már betenni. Hát ezekbe üveg nincs. Két oldalra egy-egy jó nagy cserjét is kellett már behelyezni. De ami igazán tetszik nekem, ez a kis fedett tetős rész, és ugye ez a átívelő hídszerű pillérekből álló rész, ami végigmegy a főépületig, ez is nagyon-nagyon jól néz ki, és ugye már ezt is össze kellett kapcsolni vele. Valamint ide is kaptunk egy erkélyszerű részt, hát igazából majdnem úgy néz ki, mint egy bunker, olyan masszívra kellett építeni. Eddig a kinézetére egy szavam sem lehet. Az összerakás bő 70%-ánál járok. Nézzétek meg, milyen gyönyörű, egyszerűen fantasztikus, nekem nagyon tetszik. Itt már most részletekről nem szeretnék külön beszélni, azt hamarosan úgy is bemutatom, hogyha elkészültem. Igazából annyi látszódik, hogy ebben a maradék 28%-ban ezt a részt kell majd még befejezni. Itt még, ha jól láttam, ilyen sziklásabb rész következik, itt még lesz egy épület, valamint különféle növényeket és egyéb kiegészítőket kell még elhelyezni, amik majd feldobják a környezetet. Lesz majd még egy-két megjegyzésem a tetővel kapcsolatban, kitérek majd egy-két dologra, ami a mokokra egyébként is jellemző, de nézzétek meg azt az épületet, szerintem egyszerűen fantasztikus, ahogy kinéz, főleg azzal a tetővel, a tornyokkal, és bizony, ott a tanács helyszíne is, majd megnézzük közelebbről. Fenomenális. Sikerült felépítenem Völgyzugolyt. Drágaságos. Szerintem fantasztikusan sikerült, azért van néhány meglátásom, de összességében teljes mértékben elégedett vagyok vele. Szerintem nézzük is meg közelebbről. Azt láthatjátok, hogy elég színpompás a készlet, sok minden helyet kapott rajta, durván 45 cm széles egyébként a talapzata az egésznek, több épületet találunk rajta, dús a vegetáció, valamint jócskán kapunk vízfelületet is az aljára. De egyébként a részleteket tekintve sem kell szégyenkeznie. Magáról Völgyzugolyról sokat nem akarok beszélni, ha jól tudom, akkor ugye a másodkorban alapították, pontosabban Elrond, Sinda nyelven ugye Imladris, és egyébként a tengertől keletre az utolsó meghitt otthonként is szoktak hivatkozni rá, ugye nyugatra Valinor jelenti a meghitt otthont. Kicsit közelebbről is nézzük meg a különböző szekcióit a készletnek. A jobb alsó sarkában van egy szép kis épület együttesünk, díszes tetővel, toronnyal, előtte egy kis hídrésszel, valamint ugye van egy bokrunk, itt is van egy kisebb épület, ahonnan ugye ez a átívelő hídrész elindul. Itt már is láthatjátok a készletnek az egyik hiányosságát, ugyanis a tetőhöz hasonló színű narancssárga elemeket kellett volna felrakni ide, meg a hátsó tetőkre is bizonyos részekre, de sikerült ebből a sárgás-bézses színű csempeelemből kapnom dupla annyit, véletlenül. Ugye közvetlenül a gyártól kaptam a terméket, de jeleztem a Jomkónak, és ők meg szóltak, hogy már el is intézték, hogy megkapjam ezeket az elemeket is, úgyhogy utána szépen pótolni fogom. Felrakhattam volna azokat a sárgákat is, de nem szerettem volna utána leszedegetni. Egyébként a szépségéből, a dekorációból ez nem vesz le, de azért feltűnőek ezek az üres stud részek. Az épület belseje egyébként az itt nincs kidolgozva, egy-egy tartóoszlop van benne. Tovább haladunk, ahogy mondtam, itt van az átívelő hídrész, ami ezekkel a fehér elemekkel szerintem nagyon fenségesen néz ki, valamint ugye a zöld, hát járólaprész, kövezetrész, amin ugye lépdelni lehet. Az is egész jól mutat, bár ezeket én lehet, hogy lefettem volna még egy picit. Ha már mutatom az alját a készletnek, láthatjátok, hogy iszonyat mennyiségű
apró, világoskék átlátszó csempellen van itt. Konkrétan volt olyan lépés, ahol 226 ilyen elemet kellett lehelyezni, és egy-egy fehéres, valamint szintén kékes, ilyen háromszög alakú, meg lekerekített elemek törik meg csak a világos kék csempéknek az uralmát. Haladjunk végig akkor már a készlet elején. Itt van egy növényszekció, ugye a főépület előtt, itt van 2 fa, valamint bokrok. Ezeknek a fáknak az összeépítése, hát nem is pontosabban az összeépítése, hanem az elhelyezése, meg majd a hátsó kék is, hát ez okozott legnagyobb fejtörést, inkább frusztrációt, ugyanis olyan szorosan kell ide bepattintani őket, pontosabban olyan szűken helyezkednek el közel egymáshoz, hogy folyton leverték egymásról az ágakat. Valamint maga a rögzítés is néhol kicsit lazább. Mielőtt rátérünk a főépületre magára, akkor menjünk már végig tényleg körben a környezetén. Itt van még egy picike szentély részünk, szintén azokkal a hasonló mechanikákkal, elemekkel épült fel, mint az átívelő híd rész. Van itt egy magasabb növényünk, valamint kisebb fák a sarokban, és tök jó meg van oldva egyébként ez az egész sziklás tájegység. Tényleg úgy néz ki, mintha egy kicsi rendezetlen össze-vissza szikla magaslaton állna a főépület. És egyébként ebben a toronyban körbe még vannak kis szobrocskák, ezek a fehér figurák szimbolizálják, van benne 3 darab. Térjünk át a készlet másik oldalára. Ugye a jobb alsó épülethez hátul ezen a lépcsősoron lehet feljutni, van itt egy kis fákja is, és ugye ez is egy sziklaborítású szekció, szerintem jól néz ki, szintén. Ezen a sarkon hasonlóan a másikhoz ugyanúgy egy sziklás részt találunk, itt van egy kis átívelő sziklanyúlván, ahol alatta kisebb növények vannak. Itt is van 2 ilyen kiálló, nagyobb növény, valamint egyéb részletek is. Ezekkel a sziklarészekkel kapcsolatban annyit elmondanék, valamint ez a másik oldalon is így volt, hogy kicsit meggondolatlanul van kitalálva az összerakása, ugyanis rengeteg elemnek a hátsó oldala, ahogy pakoljuk össze, és ezt korábban elmondtam, nincs alátámasztva, tehát konkrétan a hátulja a levegőbe lóg. És később, amikor a tetejére rakunk, azt pattintja össze, de ilyenkor előfordul, hogy ahogy nyomod rá az elemet, szépen lenyomod az alatta lévőt, és az beesik valami elérhetetlen helyre, és lehet onnan csipesszel kiszedegetni. Mert hogy a kézzel nyúlsz bele, tuti, hogy leversz még legalább 3-4 elemet. És akkor nézzük meg közelebbről a főépületünket és a környezetét. Van itt egy icipici épületrész, ami egyébként egy forgatható talapzaton áll, de hogyha én ezt elforgatom, akkor 1000%, hogy ezeket az ágakat leveri, úgyhogy biztos, hogy nem nyúlok hozzá. Ezt a részt, ezt tuti felismeritek, a tanácsnak a helyszíne. Középen megkaptuk a gyűrűt, ennek én nagyon örülök. Ugye itt van egy fő székünk, olyan, mintha kékes párna lenne rajta, az Elrondnak a helye, és ha bár nincs annyi ülőhely, ahányan részt vettek a tanácskozáson, de azért szépen megjeleníti ezt. De ugye ez egy microscale-elt set, tehát nem is várhatok el többet. És egyébként a bejárat az így mutat, valamint hátul, hogyha benéztek, ott is ilyen díszes oszlopok vannak, a bejárat mellett is fákják. Egyébként 2 szintes az épület, van egy alsó és egy felső szint, de a belsejében nincs sok mindenki dolgozva. A főépület elejéből még ez a rész maradt, a torony mellett, ez egy kiszélesített rész, előtte egy terasszal, ezek a szürke elemek, igazából olyan, mint egy bunkernek az oldala. Azt sajnálom egyedül, hogy nincs kivezető ajtó. Én úgy gondoltam, hogy ez az a rész, ahol a Frodo is kiáll a Gyűrű Szövetségében és szétnéz völgyzugolyban. Lehet, hogy az, de ide megoldhattak volna akkor egy ajtót is. Még mielőtt rátérek hátulról a belsejére, ugyanis ketté van vágva az épület, nézzük meg a tetőt, tök jól néz ki a sokfajta színű csempével, viszont itt is rögtön feltűnik, amit a másik részen elmondtam, az üres kis bütykök, azok a narancssárga csempékre várnak még. De ezekkel a zöldes gerinc részekkel szerintem tök jól mutat az egész. Hátulról mindjárt megmutatom egy kicsit közelebbről. Ugye így mutat hátulról a teteje, láthatjátok ezt a zöldes gerincsor, és 4 oszlop kapott helyet rajta, kisebbek, nagyobbak, de ezek is sokat dobnak rajta. És ahogy más készleteknél, valamint a Legónál is megszokhattuk, itt is ketté vágták az épületet, hogy bele tudjunk tekinteni. Habár rengeteg részlet nem kapott helyet rajta, de szerintem ez emel a készletnek
a kidolgozottságán. Tök jó, hogy egy picit a belső helyiségekbe is kapunk betekintést. A lépcsősorokkal, itt alul az alátámasztó pillérekkel, van itt is egy-két szikra, egy-két növényre, túlzásba nem estek. Ha betekintünk ebbe a részbe, igazából csak egy-egy fáklyát láthatunk, valamint itt van még egy mozgatható rúdszerű eszköz, erre fogalmam sincs, hogy mi lenne. Viszont ami még egy tök jó extra, az láthatjátok, ez a kard, ami habár a filmben még széttörve hevert a talapzaton, ugye Narsil, a ketté tört penge, itt nincs széttörve megoldva, hanem itt egybe van. Ugye a filmben később kovácsolták egybe, és akkor lett Anduril belőle a nyugat lángja. Még itt alul betekintve szintén fáklyákat láthatunk talapzattal. Még annyi meglátásom lenne ezzel kapcsolatban, mivel mokkészleteknél előfordul sajnos, hogy a gyártó adott elemeket nem feltétlenül gyárt le, vagy tud legyártani, ilyenkor színeltérések előfordulhatnak. Na most néhány helyen itt is volt, sok helyen nem feltűnő, de például itt láthatjátok, ezeknek a tető részeknek ugyanilyen narancssárgás, okkersárgás színben kellene pompázniuk, ezt valószínűleg nem tudták így megoldani, vagy nem volt ilyen alkatrész gyártására lehetőség abban a gyárban, ezért ilyen sötétebb barnát kapott. Én azt mondom, akkor már inkább ezt a szélső elemet is sötétebb barnába oldhatták volna meg, mert így kicsit elütt tőle. Vagy például itt ennél a fánál, ezek a kiálló ágcsúcsok, ezek barnák lennének, szintén ebből a típusú alkatrészből valószínűleg nincs ennél a gyárnál, ilyen úgy szürke lett. És mokkészleteknél az is előfordul még, hogy a készítő, tervező, aki itt egyébként FanPixi, a Rebricable oldalon megtaláljátok ezt a készletet, és hogyha megvásároljátok, akkor azt mondom, hogy támogassátok őt is, és töltsétek le az ő útmutatóját hozzá mindenképpen. Szóval előfordul, hogy az eredetileg hozzá tervezett printelt elemek, speciális elemek, minifigurák ilyenkor már kimaradnak, mondjuk egy adott gyár nem tudja elkészíteni, mondjuk ha lelicenszelt készletről is van szó, de ha jól tudom, a Yomco is minden esetben egyeztet a tervezővel. Itt egyetlen egy elem nem volt meg, hátul, ahol van Narsil, vagy Anduril, mert már ugye egybe van, ott mögötte még lett volna egy sötét szürke színű szobor. Na már most azt nem kaptam meg a készlethez, de mivel az bent lett volna eléggé, ezért annyira nem zavaró. Ja, erről a vízesésről meg el is feledkeztem. A készlet egyébként a Yomco oldalán 47 000 forintba kerül durván szállítással, most, hogy van a Double Deals kuponkódos akciójuk, ugye ez 20% kedvezmény jelent, ez november végéig él még. Utána tudjátok már az én kuponkódomat használni, ezt megtaláljátok szintén a videó leírásában, ahogy a linket a készlethez is egyébként, de érdemes még most beszerezni, ha akarjátok, az a 20% kedvezmény azért nagyon sokat jelent. Én összességében teljesen elégedett vagyok a készlettel, imádom a Gyűrűk urát, ez a készlet szerintem a kis hibái ellenére is fantasztikus, engem lenyűgözött. Ha tetszett ez a kis bemutató, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, és hamarosan érkezem a következő videóval, ami előre láthatóan ismét egy unboxing videó lesz, ugyanis kicsit megrohamoztak a készletekkel, és lett 2 új partnerem, akiktől meg is érkeztek az első szettek. Köszi a támogatást, mindenki vigyázzon magára, sziasztok!